Sziasztok, szép napot! A mai videóban bemutatom a rendszeremet. Mint tudjátok, 2025. március 2-án indítottam a rendszeremet az EOSON inverteremmel és egy 24 voltos Redodio akkumulátorral plusz 1500 watt peak panellel. Na most az első videót ugye március 19-én töltöttem föl, most lehet mondani, van a csatornán az évfordulója, ez egy ilyen köztes idő, március 2-a és 19-e között. Szeretném elérni az 1000 fő feliratkozót, szóval ha még nem vagy feliratkozva, akkor iratkozz fel, légy szíves, és lájkold a videómat, és kommentelj egy bármiféle emojit akár, hogy hagy pörögjön az algoritmus, mert mostanában azt vettem észre, hogy nem nagyon pörögnek a videók nálam se, és másnál sem. Na de akkor nézzük a rendszeremet, megmutatom nektek. Ugye, amit sűrűn láttok, ő az EOSON inverterünk. Na most ő egy 4000, mindjárt oda megpróbálom berakni, egy 4000 voltampere és 4000 wattos inverter, és DC oldalon tud 4500-at, hát nem tudom, hogy látni-e, mennyire látni, így talán jobban lehet észrevenni. Ugye eddig volt ő, vele kezdtem 1500 watt peak-kel, vettem még 1500 watt peak panelt, amit keleti elhelyezésre tettem fel, és akkor kapta meg a régi stringet, egy POV MR töltésvezérlő, ami ő, hát egyszer leesett a falról, megmondom őszintén, hát lekapcsoltam a biztosítékot, úgyhogy nem kellett volna. Szóval, azóta azért bővültünk, nem kicsit, lehet mondani, hát panel szinten még kell bővítenem, ugye lett egy Wattcycle töltésvezérlőm, plusz ugye a PowerMR töltésvezérlő, és mellette egy EOSON töltésvezérlő, amit a Solar futártól vásároltam, de rá kitérünk később. Ugye akkor inverter szinten úgy nézünk ki, hogy van az EOSON inverter, és ő van, mint Daxtrom 3,5 GGH. Na most ő is azért egy eléggé komoly inverter, mindjárt megpróbálok rázumolni, az a baj, nehezen férek oda, mint láthatjátok 3500 voltampere és 3000 watt, 24 voltos, és különlegessége, mint ott láthatjátok, ő már 5000 watt peak panel tud lekezelni, ami nem rossz. Hát ide egy magas feszültségű stringet fogok rádobni későbbiekben, hogyha sikerül vennem. No de, ugye akkumulátor szinten most úgy nézünk ki, hogy van 16 kWh akkumulátorom, egy kettle, én kettle-nek hívom, tudom, nem így kell mondani, de én úgy hívom, 314-es és EVE MB31-es pakkom, amiket JKBMS-sel vezérlek. Tudom, nem a legjobb, de nekem bejöttek, egyelőre nem volt velük problémám. Őket a Agadi Battery-től félig vásároltam, félig megfelelő ajánlás volt, hogy tudjam fejleszteni a rendszeremet. Na de a rendszerépítés közben ugye csináltam egy ilyen hordozható kis powerboxot, egy 100 Ah-órás Redodio lítium-vasfoszfát akkumulátor, 2000 wattos inverterrel, ugye van hozzá töltő, plusz oda majd kerül egy töltésvezérlő, föl szerintem egy PWM, amire rácsatlakoztatok egy pár panelt, hogyha vinni kell, akkor töltött állapotban legyen mindig. Na de, nézzük, itt megjelent egy ikonocska. Jelenleg, hát eléggé felhős időnk van, 1,6 amper megy az akkumulátorba róla, és, mint láthatjátok, innen meg 1,4 amper. Szóval töltünk az akkumulátorba, mind a három töltésvezérlővel, plusz egy inverterrel, amiről, hát ilyenkor már azért 1000 watt fölött szoktunk lenni. Igen,
itt azért most 575 watt jön le, de nem is csodálkozom, mert mindjárt megmutatom az időjárást, hogy milyen. Hát most kivételesen felhős volt. Annyit el tudok mondani, hogy eddig 4500 watt-peak panellel dolgoztunk, és már most, március 10-én 100 kWh-nál tartunk a rendszerrel, amit elhasználtunk, ami nagyon jó, mert ennyi volt a téli hónapokból a legjobb hónap. Még ott van 2/3 idő a hónapból, szóval meg fogjuk közelíteni a 300 kWh-t, ami nagyon jó, mert ennyivel is kevesebbet tudunk fizetni. Ugye a Daxtrom mód használom, jelenleg mindjárt mutatom, 17 kWh lassan benne van, őt nem minden esetben működtetem, egyelőre nincs annyi panelem, hogy bebírjam üzemelni, szóval kell panelt vennem. Na de akkor nézzük meg a paneleket és az időjárást. Na hát ide a pincetetőre földobáltam a paneleket. Ezen a stringen van a Wattcycle, és ott van még 4 panel földobva, hát azon van az EOS-on. Hát így nézzük ki, le kell takarítanom, már eléggé koszos. Ugye ezek a panelek, ez föl fog kerülni a déli oldalra, az a másik 4 pedig a nyugati oldalra, a tetőre. Na ugye, most itt van ez a keleti string, ez a lapos fekvésű, egyre jobban termel. Most jelenleg felhő van a nap előtt, mint látjátok, de nem sokára elkezdünk termelni egész jól, szóval reménykedek benne, hogy jó idő lesz. Na ugye, az a régi stringem, ott, ő 1500 watt-peak panel, ide teszek még ugye 4 panelt, ami ott van a pincetetőn, plusz a nyugati stringre onnan kap a tető még azt a másik 4 panelt, szóval így mondhatni, nyugati oldalról is valamennyit be tudunk termelni, 800 watt-peak panel kerül fel oda a nyugati oldalra, szóval arról is lesz egy kis statisztika. Na de lassan kisüt a napocska, szerintem megvárom, és akkor megnézzük, hogy összesen mennyi tud lejönni, hát így reggel 9 óra környékén. Na hát, de egyelőre ugye itt vannak a panelek, hát így nem szép, de legalább elég csúnya, majd fölkerülnek, akkor jobban fognak kinézni, plusz megtakarítom őket. De lassan, hát most már 4 hónapig pihentek a panelek, nem volt időm. Ugye ők 200 wattos panelek, őket a Solar futártól vásároltam, összesen 3 kWp panelt. Ez a 7 panel, ami itt maradt, még a raklapon, ez fölkerül valószínű ide keleti oldalra, és az EOS-on fogja vezérelni. Na de hozzuk ki a mérőt, még felhő van, addig nézzük meg, hogy ez a 200 wattos panel felhőben mennyit termel, és hogyha süt a nap, mennyit termel. Na gyorsan, még felhő előtt van a nap, nézzünk egy termelést. Hát a munkaponti feszültsége az 21,9, a 19,2 a munkaponti, a nyitott feszültség az 21,9, 1,8 amper és 30 watt. Így gyorsan letörölgettem, hogy tisztább legyen, és akkor nézzük. Most így vagyunk, szóval mondhatni, egy eléggé vastag felhő van ott a nap előtt, és így termelünk le. Hát 32-33 wattot, ami nem rossz. Ahhoz képest, hogy 200 wattos a panel. Na de mindjárt kisüt a nap, és akkor, mint láthatjátok, megyünk is föl. Kíváncsiságból, hogy mennyi is az annyi. 44. Na hát jövünk fölfele. Mint láthatjátok, igen, bújjunk kifele. Lesz ma is termelés bőven. Megyünk fölfele. 51. Na most becsúszott oda egy vastagabb felhő. Na hát már most 70 watt.
Most visszaesett, mindjárt följebb megyünk mi. Megvárom, akkor még teljesen kisüt a nap. Na, egész jó kisütött a nap, mint láthatjátok, már 140 watt, egy 143,4 watt, és azért a munkapontunk is eléggé szépen fölment, 7,1 amper egyelőre, és nem optimális szögben teszem hozzá, mivel a napunk az ott van. Igen. 136, mindjárt beállítom úgy a panelt, hogy tényleg optimális szögben legyen, hogy megnézzük, hogy mennyire tudja a ráírt teljesítményt. Csak megint jön valami kis felhő. Na, mint láthatjátok, 140 watt, de még mindig nem optimális, döntöttem rajta, valahogy így kéne állnia. Az a baj, hogy pontosan nem bírom beállítani. Már fognom kell félkézzel a telefont is, meg a panelt is. Na hát ennyit többet nem bírok kisajtolni belőle. 142. Igazság, be kéne állítanom úgy a panelt, de nem bírom fogni is. Mondhatni, majdnem szemben vagyunk vele, ez reggel 9 óra sincsen még, ugye, és úgy termelünk le ennyit, szerintem ez délben, ugye tudni fogja a 200 wattot, de majd megnézzük. Na, de nézzük egy déli tájolást is, hogy ott a napunk, és déli tájolásban ilyenkor reggel 85 watt. Szerintem nem rossz. Azért ebből 10 már 850, így kora reggel órákban. Na de a szolárfutárnál ugye kaptok használt paneleket, új paneleket, töltésvezérlőket, akár mikrorendszereket is, amik mellé lehet kapni invertert is, ugye paneleket kaptok hozzá. Ha jól tudom, a kiszállítás országszerte van 5000 forint vásárlás felett. De nézzétek meg az oldalon, beteszem ide az oldal elérhetőséget és a telefonszámot, hogyha érdekel ilyen használt panel, vagy akár új panel, 1 év garanciát vállalnak a panelekre, de az oldal pontosan írja. 87,3. Hát szerintem jó ez a termelés, ahhoz képest, hogy milyen szögben süti. Na de akkor nézzük meg bent az invertert és a töltésvezérlőket. Na hát, most már innen 1 kW lejön, megmondom őszintén, most március 9-én tegnap, 2 kW volt a csúcs, szóval megyünk fölfele, 3,1 kW peak panel az a string, amit tud hidegen, melegen a 3 kW-ot tudja letermelni. Innen jövünk le 630-al, 630 watttal, szóval 1,6 kW-tal bőven termelünk lefele, és akkor nézzük meg. Ugye emlékeztek, az előbb árnyékban voltak a panelek, mármint szórt fényt kaptak. Hát azért eléggé szépen visszament, most nem jön le, csak 28-30 wattocska, mert teli fényt kapnak a panelek. Most egy kicsit följebb mentünk, de lehet mondani, itt is 1,2 amper töltődik az akkumulátorba, és ő volt 1,4, és ő majdnem 2 amper, úgy, hogy szórt fényt kaptunk, mert a felhő ott volt a nap előtt. De hát őt le is kapcsolom, mert szerintem ma nem lesz használva. Őt olyankor szoktam bekapcsolni, hogyha tele az aksi, süt a nap, és használunk más készüléket is, akkor őt bekapcsolom, hogy erről üzemeljen. Na, mint láthatjátok, itt ugye azt a panel talán süti a nap, meg ott is nem süti telibe a nap őket, így mivel teli fényt kapnak, nem termel le annyit, mint szórt fénybe, mert árnyékban vannak panelek. Szóval erre is figyelni kell azért.
Lehet mondani, ez a két string ez nekem arra lesz jó, hogyha télen szortfény van, akkor ők be fognak segíteni a termelésbe. Na de ugye kérdés volt, hogy hogy tud együttműködni ennyi töltésvezérlő és inverter. De most nálam úgy van kialakítva, hogy két inverternek a nullája az össze van kötve egy EPH-ra. Ugye a két töltésvezérlő, mármint 3 töltésvezérlő úgy van beállítva, hogy még az inverter, ő rajta van string, ő 28,4 voltig tölti az akupakkot, de mindjárt meg is nézzük. Nem, 28,2. A töltésvezérlők meg 27,6-nál letiltanak, úgy vannak beállítva, hogy véletlen se legyen az, hogy ugye az inverter az előbb reagál az MPPT-je, mert ő használja el az áramot, de hogy olyan probléma legyen, hogy míg megszalad az akkumulátor, ők meg még tolnák, de nem tudják hova, mert a BMS ugye letilt, hogy nem lehet tovább tölteni. Bár ő is tovább van állítva, 28,8-ra van a BMS, ha jól emlékszem, de nem tudom pontosan. Az a lényeg, hogy ők, mint töltésvezérlők, lejjebb vannak állítva, mint az inverter, és így tud működni, hogy előbb a töltésvezérlők kapcsolnak le, és utána az inverter töltése. Szóval semmiféleképpen nem tudunk megszaladni feszültséggel, és nem lesz olyan probléma, hogy a BMS leáll. Na, és a töltésvezérlők tolnák még az energiát bele az akkumulátorba, és így ezáltal ugye mondhatni a benne található fetek azok beégnének, mint nála volt ilyen problémám. Leoldottam előbb az akkumulátornak a biztosítékát, és a PV fennmaradt, azért égett ki az egész. Na hát, viszont a mai nap termelése is, hát elmondhatom, hogy nagyon jó volt, mert erről a stringről közel 10 kW lejött, ugye ő róla, meg ha 10 lejön róla, akkor róla jön le ilyen 5-6 kW környéki, szóval 15-16 kWh került bele az akkumulátorba és elhasználásra. Na, de nézzük meg, hogy milyen tervek vannak még, amiket szeretnék megvalósítani. Na, de mint említettem, lesz egy tó, hát körbeástam már az alapját, hát ez így 5 méter, így meg 2 méter. Szóval egy kicsit túltoltam a tó készítését, hát ehhez van. Körülbelül ilyen 80 centi környékére akarom a mélységét, ilyen max. 1 méter a legmélyebb pontja. Hogyha lesznek benne halak, akkor végül is fagyhatár alatt legyenek, ne fagyjon be ugye az egész véletlen. Bár nincsenek olyan teleink, hogy ez indokolja azt, hogy lefagyjon addig a víz. Ugye itt lesz a tó, na ugye innen még elbontom itt ezt a kerítés maradványt, meg a kutyaór lesz, és erre a területre jön egy pavilon, egy szanyecli, egy ilyen kiülős rész, hogy kibírjunk ide ülni. Hát a gyerekeknek csinálok oda egy homokozót, ugye a kis ház az odébb kerül onnan. Hát lesz munka bőven, oda a magas ágyát szeretnék építeni, amibe tudunk veteményezni. Ugye, mint látjátok, hát itt nálunk a kertnek ezen a részén, hát eléggé homokos, ez a sárga homok, ebbe sajnos már nem lehet veteményezni. Ez van, az utóbbi évek nem alkalmasak arra, hogy ebbe tudjunk veteményezni, ezért magas ágyást csináltam, és abba szoktunk veteményezni, meg is mutatom, hogy elől milyen van, hátul is van már, de az még félig kész. Na, ugye itt van 4 ilyen ládánk, a tavalyi fokhagyma az még benne maradt egy 2 kereszt, ami volt bele ütetve. Ezekbe a ládákba, hát most hagyma van, meg hónapos retek ütetve, majd kerülnek bele paradicsompalánták, meg paprikapalánta. Ugye szép feleségem eldugdosta a hagymát ide, meg a retket, mert a gyerekek azok imádják. Plusz hátul is lesz egy nagy, azt is megmutatom akkor. Na, ugye itt is van egy ilyen nagy magaságyás, ebbe ütettem tavaly, gyönyörű volt benne a, mondhatni, paprika paradicsom. Ide idén megint lesz ütetve, plusz még lesznek ládák. Hát igazság, ebbe lehet veteményezni, sajnos szabadföldben már nem.
Mivel jön a jó idő, további tartalmak várhatóak, ugye napelemes témában is, és mint a csatorna leírásában olvashatjátok, ugye dics dolgokat is fel fogok tenni, amit én barkácsolok, vagy mondhatnék kertépítéses dolgokat. Szóval hasonló érdekel, akkor iratkozz fel. Na de köszönöm szépen, hogy megnézed a videóimat, feliratkozol a csatornára, és lájkolod, és kommenteled őket. Mint mondtam, egy emoji elég kommentbe, hagy pörögjön az algoritmus. Sajnos a hype funkciót még nem láttam, hogy lenne. Írjátok már meg, légy szíves, hogy most van-e, vagy sem, mert nekem nem jelzi vissza, hogy bárki is hype-olná a videókat. Na, további tartalmak várhatóak, jön a jó idő. Na, sziasztok!